Majdnem elcsikúrtam. Menj. Máshogy. De komoly volna egyszer sikerülne nekem is a clutch. Tableten, most te töröd. Amúgy most a somoknak azért nem sikerült, mert én meglöktem. Azért nem sikerült neki. Mi? Akkor siess, mert én is így hívok. Ezért majdnem meghaltam. Ne. Okay. Today I don't feel like living. Ottan. Szerencséd van, hogy ez most a törhető volt. Amúgy ő is megcsinált. Még fekvőzős a izé. Emoted. Fekvőzikat az emoted. Olyan. És ezt se csináljátok. Igen, pont ezért. Ne hülyeskedjük már. Hát de nem akartam, geci. Én nem nyomtam a dupla ugrást. Úgy tényleg, akkor neked kell megütnöd magad. Akkor távirányítóval. Jó, ennyi elég lesz beszélni. Na, én váltolok. There's a man in the sky, it all is free. I keep on running to the I mean it. Love with no cheese. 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 No. Yeah. No promo. Somebody goes I keep on the races of maybe. De tudtam, hogy ez lesz a neve a Stumble Guy. Races Magic. Dobj már le nekem egy Mr. Beast case-t. Dobjál le. Várjál, ne lépj rá. Már mindegy. Dob le még egyszer, dob le. Somebody goes még egyszer. Akkor mondom még egyszer. És most rám dobja. Akkor még egyszer. Most. Még egyszer. Most dob le úgy középre. Vagy még ne. Na mindegy. Dob le. Most, gyors. Várjál, hogy jöjjön át. Keep on racing on. A bot még túlélte. Hát ne idegesíts már. Fasz! Fasz meg! Miért? És pont jó helyre érkeztem le. Szóval ezt ne csináljátok utána. Fú, de beadnám mindent, de most faszom sem. Gyerünk, sikerüljön a visszaugrás, léci. Ki behozza? Történelem. Az utolsó órám az történelem. Remélem valahogy átvészelem. Nem.
Nem baj, ha egyet több. Nem. Most én törtem volna, de mindegy. Hatunk haza. Haza, és csak valami jár. Brum. Én nem ott megyek. Gyere, ugorj föl! Amúgy itt az alsó is törhető volt. Most én töröm. Oké. Mondom, én töröm. Jó, akkor itt gyere, törhetetlen. Ja. Megint fejbe kell várjam magam, tesó. Tessék. Fejbe vártam. Lehet, hogy túl ugrottál, vagy mi? Ja, túlugrottam. Ja. Most te jó számbilgászos vagyok? Aha. Közben én meg szétcsiszom a lámpát. Nem találhatunk haza, segem a kezemen jár. Nem van még a szóló. Ej. Éltem veterán. Ugorjak vissza. Nem kell. Azt hittem sikerül. Dob le. Ide nekem. Hát de mikor dobod le, ember? Ide állj és dob le. Oké, várjál. Hogy a faszomba állom úgy? Nem tudom, valahogy igen. Dob le, most. Dob le. Akkor még egyszer. Én megpróbálom akkor is. Azaz. Még egyszer. Hát itt azért. Jó, most majd te. Kétszer. Nekem az easy, mert egy dobom és így meg lehet csinálni könnyebb. De úgyis 100-szor könnyebb, mint hogyha Pozzusz lefejelem, az tovább megy. Itt már csinálni dupla falasnál. Jó, most majd én. Dob le. Jó. 13-as wave-től már nem szórakozunk. 13-as még dob le. Na mindegy. Reci. Gyere. Oh. Tesó. Én törtem volna. Igen. Köszönöm, hogy Törtet, történelem. Az utolsó rám az történelem. Remélem valahogy átvészelem. Figyeljétek, srácok. Ilyen 360-ba. Ez már fél jó. Ez már fél jó. Ez már fél jó. Ne, hagyjad. Ezt figyeld. Mit? Olyan, nem ezt akartam. A baj. Ezt figyeld. De nem, mindig nem megy. Ó. Taunt! Semmi baj, taunt. Tauntól rá tudsz jönni. Most te töröd, mert az előzőt igen, én törtem.
Gyere! Tesó, mit csinál? Tudtam, hogy amúgy sikerülni fog. Azért csináltam. Figyelj. Ezt még mindig én törtem volna, de mindegy. Következő labirintust én töröm. Így vagy úgy. Ne siess, de ráérünk. Hát. Mit csinálsz? Ó! És megint vághatom magamat fejbe. Vamos. Pont akkor kortól ne siessük el. Nem mondjál inkább semmit, mert akkor fogom elsőszni. Ez nekem tényleg kéne egy új végre. Csinálj partit, csinálj partit. Utolsó nem lesz történelem. Én nem valahogy átmentem. Oké, hallod, én most megyek. Leteszed? Nem, megyek vacsizni.